Nagy szeretettel köszöntöm a kedves hallgatóságot és a kedves előadó kollégákat is ezen a konferencián, és hát sajnálom, hogy fizikailag nem tudtam jelen lenni, de az elfoglaltságaim miatt ez most nem sikerült, és nem tudtam összehozni. De hát a technika jó voltából el tudom küldeni ezt a kis videót önöknek, úgymond a digitális kivetülésemet, a digitális avatáromat, hogyha a védikus hagyomány ugye kifejezését szeretném használni. És külön szeretném megköszönni ugye Varga Csaba barátomnak, mondhatnám, hogy lelki testvéremnek, hogy ezt a konferenciát is egy ilyen nagyon fontos témával, ugye az abszolút nézőpontjával, ugye az abszolút körbejárásával megszervezte, amit én magam lelkileg, én úgy érzem, a 2005-ben most már jövőre 20 éve elindított metaelméleti konferenciák és konferenciáink úgymond beteljesedésének és gyümölcsének vélek és tartok, és nagyon örülök, hogyha ez folytatódni fog tovább, mert akkor az egy nagyon-nagyon fontos esemény és történés volt szerintem a magyar tudás térben is, hogy elkezdtünk ilyen konferenciákat, amik aztán nemzetközi konferenciává nőtték ki magukat, ugye megszervezni, ahol már az emberiség összes addigra és mostanra is, ha vesszük, megszületett tudását és elméleteit és képzeteit próbáltuk egy egységes keretbe, a metaelmélet keretében megfogalmazni és egyesíteni. És ugye hát akkor én írtam egy cikket, ugye ennek a konferenciának ugye a tudásanyagát, amit most itt gyorsan be is teszek, ami ebben a műben jelent meg, és igazából az előadásom is az akkori témának egy úgymond most már beteljesedettebb és teljesebb formájú bemutatója lesz, de témájában és szerkezetében hasonló menetrendet fogok követni, mint az a cikk. Tehát javaslom majd mindenkinek, hogy ez az írás, hogy majd azt is olvassa el, és a később született írásokat is, hogy a mai előadásomnak a mélységét esetleg segítse majd jobban megérteni. És hát akkor kezdjünk is bele, mert az idő ugye nem olyan hosszú, és a téma pedig végtelen, amiről beszélnünk kellene, a határtalan. És hát ugye mindjárt szeretném a címmel kezdeni, amit ennek a előadásomnak adtam, hogy az abszolút elmélete a tudás határának túllépése. Hiszen ez valójában leír mindent, amiről beszélni szeretnék, és aki ebben az egy mondatban megértette, hogy mit is jelent az abszolút elmélete, akkor igazából az előadás elérte a célját. De benne van a mélysége is, mert ugye az abszolút elmélete azt, ha úgy mondom, hogy az abszolút elmélet-e, mintha a végén az e betű egy ilyen kis vonással kapcsolódni és egy kérdőjellel, akkor ugye azt is feltételező, hogy abszolútnak egyáltalán létezhet-e elmélete, vagy az abszolút egy elmélet-e. Tehát az abszolút, ami az enciklopédiában meghatározott ugye formában a mindent meghaladó, az önmagából értelmes, az önmagának értelmezni képes határtalan végtelenség és minden magába foglaló érték együttesét jelzi, akkor logikus, hogy önmagában az abszolút, ami minden, tehát azt nem lehet valami véges elméletbe belesűrűsíteni, tehát hogy az az elmélet akkor nem egy elmélet, az biztos láb, és nem a szokványos elmélet, ahogy eddig az elméleteket, mint leírási, logikus és értelemmel felfogható leírási struktúráknak vesszük. Tehát ami egy elmélet, ami természetesen valamire vonatkozik, jelenségre, egyéb dologra, amely a jelenségben megfigyelhető történések, minőségek, ugye értelmét és azok logikus összekapcsolódását fogja egybe. Tehát mivel az abszolút minden, tehát ezért az abszolút, mint egy elmélet, az azt jelenteni, hogy akkor már saját és önmaga részét képezné, de akkor már nem lenne abszolút. Tehát az abszolút mindent meghalad. Tehát, hogyha az abszolútnak létezik elmélet, akkor minden elmélet, ami valaha született, most születik, amit most itt ezen a konferencián elmondunk, hogy még a jövőben, az mind az abszolút elmélete, mint elméletek, és részei az abszolútnak. És épp azért bármit mondok, és annak az ellentéte is az abszolút része, tehát az abszolút elmélete, vagyis bármit mondok, és annak az ellentéte, az abszolút része, tehát az abszolút elméletének tekinthető, és éppen ezért itt most összehordhatnék, és összehordhatok bármit, akkor is az abszolútról beszélek.
ezen majd elgondolkodnak, ez egy nagyon érdekes, már eleve egy érdekes érzést ad az embernek, ami majd az előadásomban is ki fog bontakozni, hogy mennyire fontos. Jó, és ugye a tudás határának túllépése, ez pedig már ugye az első részét a eladás címemnek magyarázza, tehát valószínűleg az abszolút elméleténél, ha tényleg létezik ilyen, ahogy az előbb elmondtam, hogy akkor tényleg létezik elmélete, de az több, mint egy szimpla elmélet, vagy az elméletek elmélete, tehát meghaladja még a metaelméletet, és ezért fogalmaztam az akkori cikkemben, és azért adtam meg azt a címet, hogy szuper metaelmélet. Tehát, hogy az a modell, amit abban én fölvázoltam, amit most is ki fogok majd domborítani, csak még részletgazdagabban, a tudat holomátrix, és a tudatosság modellje, és úgymond későbbi lehetséges elmélete, az valójában minden elméletnek az alapja, hiszen minden dolgot megfigyelések és a megfigyelésekből származó következtetések és a következtetéseinket leíró elméleteink, vagyis modelljeink révén ugye írunk le, és ezért a metaelmélet ezeknek az elméleteknek vagy modelleknek az egyesítése, amely már most is egységben van a közös alapon, a tudatosságon. Tehát ha leírjuk a tudatosság, a tudatos észlelés és a tudatosságban rejlő értelmi vagy intelligencia folyamatok modelljét vagy elméletét, akkor elviekben az ebből születő összes tudás közös nevezőjét és elméletét is meg tudjuk fogalmazni. De ez már önmagában meg is haladja, mert ez már egyben akkor a tudat saját elméleteként, ugye a saját elméletalkotási képességét is leírja, és önmagát is leírja, és az már tehát egy önmeghaladott érték, tehát épp ezért ezt már nevezhetjük önmagából és önmagát is értelmezni képes elméletnek, ezért az értelem, vagy az intelligencia, és annak a folyamatnak, amiben ez megnyilvánul, a tudatosságnak az elmélete, és éppen ezért, tehát logikusan és joggal nevezhetjük akkor már a metaelméletnél is többnek, és az összes metaelméletet is egyesíteni képes ez, és a szuper metaelméletnek. Akkor még ugye nem mertem ezt az abszolút elméletnek, az abszolút metaelméletnek nevezni. Ma már kimerem mondani, hiszen ez a konferenciánknak a címe, és ezt Csaba is meglátta. És így már akkor látják, hogy honnan szeretném megközelíteni. Tehát, hogyha az abszolút saját nézőpontját, ami ott van önmagán belül, egy saját önmagát is értelmező értelem, és az azt megnyilvánító észlelési folyamat a tudatosság keretében, és ez valójában a létezés definiáló minden nézőpont, mint tudatosság és tudatos és intelligens érzékelési nézőpont, amin keresztül minden tapasztalatot és tudást szerzünk, amely alapul minden elméletünk, tehát maga az abszolút is, és ennek az abszolút a forrása, tehát akkor ez így már megmutatja számunkra, hogy hol kell keressük az abszolút nézőpontját megadó értelem és tudatosság székhelyét, amit hát az abszolút természete, és hogy hol keressük valójában az abszolút elméletét, tehát abban az intelligencia és tudatossági folyamatban, ami az abszolút eredendő természete. És hogy ezt miért gondolom így, ezt szeretném tehát most kibontani több lépcsőben. És ehhez ugye, ahogy az akkori cikkben is, ugye a modern tudományaink közül most elsődlegesen a matematikát szeretném használni, hiszen a matematika a leírási képességében, a dolgok értelmezési képességében, amivel tehát elméleti alkotásra leszünk képesek, azt a matematika saját magán belül, a saját alapjánál, a matematikai logika, és a matematikát felépítő legelemibb dolgok, ugye a számok és számfogalmak és az ezekkel leírható tulajdonságok és történések, ugye, amit algebrának nevezünk, tehát ennek ugye egy egységes alapból való leírását a matematika már föltárta, viszont itt ő belefutott a saját falába. Hiszen amikor a matematika a saját működési értelmét keresi, egy olyan önviszonyuló állapotba kerül, amit az 1920-as években ugye Kurt Gödel írt le a híres nemtelenségi tételekben. Tehát, hogyha a matematika a saját alapjánál, a saját működésének értelmét és logikusságát szeretné definiálni és leírni, hogy ő miért helyes és miért működik, akkor alapvetően ezzel a saját ellentmondásába fog futni, mert a kijelentés az, hogy a matematika teljességét igazolom, tehát igazolható,
és mivel ez magára a matematikára és arra a nyelvre vonatkozik, amivel bizonyítani szeretném a bizonyíthatóságát, ezért ugye Gödel igazolta, hogy ez egy úgynevezett önellentmondáshoz vezet. Tehát a matematika, ha teljes és konzisztens valóban, akkor ez sajnos a rendszeren belül nem igazolható. Ez a úgynevezett híres nemtelenségi tétel. Ha pedig logikus és konzisztens, akkor pedig nem lesz teljes soha. Tehát mindig önmagát túl fogja nőni. Mindig fogunk találni olyan kijelentést, olyan rendszert, amit az addig felépített matematikával nem tudunk leírni, olyanok az igazságtartalmát nem tudjuk bizonyítani. Tehát önmagát mindig meg kell, hogy haladja, és így a matematika egy folyamatosan növekvő, kiteljesedő és egy folyamatos fejlődésmutató tudomány lesz, de sohasem mondható majd rá, hogy elértük benne a végét. Tehát, hogy meg tudjuk tényleg fogalmazni a végsőt, az abszolútat, amire egyébként a matematika még annó született. A matematika az elején egy spirituális fajta tudomány volt. Igazából a metafizikának, a meta gondolkodásnak volt szerves része, és nem is természettudomány volt, hanem inkább művészeti tudomány még pár száz évvel ezelőtt. Csak az utóbbi pár száz évben, tehát 100-200 évben került be a természettudományok köré, amikor ugye Galilei és Newton jó voltából ugye ezt a logikus gondolkodást kódoló történést, amit a matematikai logika és a számok használata feltételez, beépítették a fizikai világ történéseinek és eseményeinek vizsgálatába. És ezért ugye használható most ez a két tudomány, a végső, ahol az abszolúttal kerülünk szembe, ugye megközelítéséhez, mert a fizika a matematikát használja, a matematika elérte a saját határát, ezért a fizika is elérte a saját úgymond végpontját, határpontját, ahol az abszolút ajtán dömörölünk, a végső valóságot szeretnénk megérteni, amiből minden a világegyetemünk is, minden létezés és az azt szerveződő törvények és mindennek az értelme megérthető lenne, de itt belefutottunk, hogy a minden értelmét megadó értelem már nem egy értelem, meghaladja önmagán, vagyis önmagunkat is meg kell haladjuk, és a tudomány óvatatlanul meg kell, hogy haladja önmagát. De ez hogy tehető meg? Hát ennek a határpontnak, ennek a határvonalnak a részletesebb vizsgálatával, hát hogyan máshogy, ha be akarunk menni az ajtón, akkor előbb el kell jutni az ajtóhoz, aztán meg kell vizsgáljuk az ajtót, és rá kell jönnünk, hogy azon túl is lehet lépni, és akkor meg kell tegyük ezt a túllépést. Na hát ezt tesszük most ezen a konferencián, és ezt fogják önök is tenni többek között. És ugye a Gödel tételt és a Gödel-lé megközelítést, ha megvizsgáljuk, ő igazából nem a matematika tudomány végét írta le, ahogy nagyon sok matematikus akkor szinte egy ilyen depresszív hangulatban ugye élte és érezte, hanem csak megmutatta, hogy ha a matematikát így műveljük tovább, ezzel a saját határait is hordozza, és a saját végességét, és a saját képtelenségét arra, hogy esetleg bizonyos dolgokat tényleg konzisztensen leírjunk vele, akár azt is, hogy miért működik a matematika. Márpedig azt is, ugye a végén egy tudás és egy tudomány szeretné megérteni, hogy miért működik. Tehát nem csak azt adja a kezünkbe egy megértési rendszer, hogy más dolgok miért működnek, és megértjük más dolgoknak az értelmét, hanem az értelem, az önértelmezés miatt a saját értelmét is hordozza, ezért értelem. Tehát ilyen értelemben a elméletalkotás, a dolgok értelmének a kihámozása, az az értelem törvényszerűségét hordozza, és ez az, amiért már 20 évvel ezelőtt is rámutattunk, hogy az értelem pedig a tudatosság folyamatában honol, ezért a létezés egy tudatosság és intelligencia természetű dolog, bármi, ami létezik, az tapasztalható, felfogható, és a tapasztalás és a felfogása lévén létezik, tehát a létezés szervesen összekapcsolódik a tudatosság és a felfogó képességgel és az intelligenciával, és az intelligencia és a tudattermészet pedig ezáltal létezővé válhat. Tehát a létező dolgok intelligensek és tudatosak, a tudatosság és az intelligencia pedig együttműködővel létezést hoz létre. Ezért minden, ami létezik, megérthető, és minden, ami megérthető, létezni fog. Ezt majd többször nézzék vissza, mert ez is már hordoz ezt az önvisszacsatolást, ami viszont egyben tautológia, ez a kijelentés pedig már tautológia volt, így elmondva. Vagyis abszolút igazság, pontosan azért, mert minden, ami létezik, intelligens lesz, önértelmező, és mert önértelmező a saját létezését definiálja, vagyis hogy vagyok igaz, és ezért tautológia. És ugye Gödel valójában az ilyen nem csak önellentmondások, hanem azok ellentétét, az abszolút igazságok halmazát határozta meg.
Tehát olyan igazságok halmazát, amelyek már nem csak bizonyos nézőpontból, bizonyos értelmezésből tekinthető igazak, de egy másik nézőpontból már hamisnak fog tűnni, és nem igaznak, ahogy az a tudományban és most a tudományok és a paradigmák közötti csatározásokban néha látjuk, és a felszínen is a világban, a különböző ideológiák harcában, hanem azt mutatta meg, hogy ez valójában az abszolútra egy ajtó, és hogy az abszolút a saját véges értékében, hiszen az abszolútból fejeződnek ki a véges értékek is, hiszen az abszolút a részek összegeként is definiálható. Amit az elején elmondtam, hogy mi is hogy láttuk meg a metaelmélet lehetőségét, ami viszont meghalad minden más elméletet, azzal, hogy egyesíti az összest, és azok összes logikáját, ezzel meg is haladja. Azt láttam meg Gödel is a matematika határánál, és a híres tételeiben az ehhez és az ezt tartalmazó logikát is leírta, amely önmagában vagy abszolút igazságot hordoz, vagy abszolút önellentmondást, a kettő egymásnak valójában csak a komplementere. És ugye megmutatta, hogy ez egy kiterjesztéssel vihető be a teljességbe, és az a kiterjedés, vagy teljességbe mozgás, az pedig az abszolút irányába való mozgás. Tehát, hogy létezhet valami olyan mindent felfogó, mindent egybefogó, ilyen értelemben tudatosság és értelmi intelligencia folyamat, ami az abszolútnak a természete, amely tehát nem csak a részek felfogását és az azok közötti kapcsolatot vagy egységet látja, hanem ezek együttesét is, ami a részek egysége, ami egy még nagyobb teljesség, és ami maga az abszolút. És tehát az abszolútnak ugyanúgy létezik egy nézőpontja, egy saját nézőpontja, ami mindenre lálát bárhonnan nézem, a részekre és a részek részére és annak részére, viszont a részek oldaláról pedig azért látható meg az abszolút, mert hát minden dolog, minden rész valójában egy nagyobb teljesség, amely óhatatlanul mindig egybefogja és átfogja majd az egészet, ezért lehet a létezés, a részek egésze, és egy koherens, egységesen mutató valóság, ami az élet. Tehát az élet a részek egésze, és azért lehet az élet a részek egésze, mert az élet az abszolútban van, az abszolútban történik. Van egy mindent átfogó, még nagyobb minőség, és ezért látták meg a korábbi időszakokban is, amikor az abszolút ízét így meglátták, ugye filozófusként, mert már maga ez egy csoda volt, hogy fogalmat tudunk alkotni valamiről, ami mégis felfoghatatlan. Hogyan lehetséges ez? Hát az, hogy az a fogalmi képességünk, a felfogó képességünk, az értelmi képességünk, ami magát a fogalomalkotást végzi, az abból a még többből származik. Mert csak egy nagyobb dimenzió, amely az összes dimenziót magába foglalja, abból a nézőpontból láthatok bele mindenbe. Jó? Tehát például ugye hasonlóan szoktam elmondani, hogy egy körön belüli pontnak a körvonal mindig határ lesz. De már hogyha ez a kör kiderül, ami kétdimenziós, egy síkba rajzolható, és az abban élők is még elemű dolgok, a pontok, ugye nem tudnának kiemelkedni, nem lenne lehetőség a nagyobb nézőpontra, ami még teljesebb, és kiderül, hogy a valóság nem síkban van, hanem háromdimenziós tegyük fel, akkor a háromdimenzióból a sík és annak alkotói a pontról minden látható, míg ez onnan, bentről kifelé nem igaz. De a saját belsőkben nekik az egy ugyanolyan teljesség, egy körvonalon a pontok száma végtelen, tehát véges, végtelenben vagyunk. És ugye mi most egy olyan nézőpontban vagyunk a véges oldalról, hogy a végesben is le tud képződni a határtalan, ami végtelen is, tehát a határtalant végtelennek is nevezhetjük. És ugye a matematika is egyébként, amikor a végtelennel kezdett tudni számolni a halmaz elmélet szemszögéből, és ezt bárpróbált ágyazni a logikába, akkor jutott el arra látásmódra, amivel megláthatta ezeket az önellentmondásokat, hogy így a rendszer nem lesz teljesen leírható, és nem is lesz teljesen mindig logikus, hanem egy kiterjesztettebb valóságnak része ez az egész, amelynek saját értelme, saját logikája és a saját létezésé folytán saját tudatossága van. És ezért ezek a matematikusok is, Gödel is, mindenki, aki ezzel foglalkozott, óvatatlanul egy ilyen tudattágulást, egy tudati élményen is átestek, amely hát kinél hogy sikeredett, de egyfajta spirituális dimenziót is megnyitott, pont amiatt, mert a határtalanságba a pillantás, vagy a véges értékek határtalanban való egységét megláthassuk, hiszen itt tudunk egyáltalán fogalmat az abszolútról, a véges értékből, viszont onnan egyből a véges értékek egysége nyilvánvalóvá válik, jobban rálátunk a véges értékekre. És ezt azért mondtam el, mert ezek mutatják,
hogy az abszolút nézőpontjában mit kell befogni. Az összes részletgazdagságot, ami egy végtelen analitikus képesség, és hogy ezt azonnal szintetizálni is tudjuk újra az egységbe, tehát ami annak az egésznek ugye a részei, tehát a részek valami egészben vannak, annak részét képezi, és azt mindig a szintézis, az egyesítő folyamat hozza. Tehát mindig a részrebontás az analízis után mindig jön a szintézis is, ez most a metaelmélet fontossága is, ezért érezzük a metaelmélet, az egyesített elméletek fontosságát, hogy olyan részletgazdagok a megértéseink, és azokat egybefogó értelem vagy modelljeink, logikánk annyira képesek, olyan tökéletesen képesek már szinte rekonstruálni az életünkben megfigyelhető folyamatokat, legalábbis itt szinten, hogy a szintézis újra egybe tudja őket egy nagyobb teljességbe szervezni, amelyben már tehát meg is értjük a dolgok értelmét. Ez az elméletalkotásnak létjük. Nem csak tapasztaljuk és tudjuk, hogy vannak, de értjük is, tehát tudjuk, hogy mi történik. És ezért tehát, mivel ez az analízis és szintézis az ugyanannak a jelenségnek a két alappillére, ugye az értelem tud analizálni, és az értelem tud ugyanígy majd szintetizálni. Tehát ez egy minőségnek a vetületei, az intelligenciáé, amely pedig ugye az analízishez felfogó képességen túl tapasztalati képességkel, hogy képes legyen tapasztalni a részeket, ez egy tapasztalat is, melyben ugye a tapasztalatokat, ami a részekről ad élményt, ugye a felfogással egyesíteni is tudom, hiszen hát pont abban a minőségben történik minden, ahol ez egyszerre történik. És ezt azért meséltem el, mert az abszolút egyszerre tartalmaz mindent, tehát magyarul ezeket, amik egyszer történnek, nem kezelhetem, és hát kezelhetem szeparálva, de akkor jutunk a véges értékekhez, hogy az abszolútat darabjaira törjük. És akkor megjelennek az egyedi elméletek, egyedi minőségek, nézőpontok. És persze ezek továbbra is az abszolút részei, de már az abszolútról csak egy kicsi felbontású, tehát kis HD felbontású ugye képet festenek, bár továbbra is az abszolút. És ilyen értelemben abból is az abszolút felé nézünk, de itt már nem fogjuk tudni, kevésbé tudjuk. Még az abszolút nézőpontjában maradva továbbra is tudnánk, hogy ezek a részek az egész részei. És az egész az még meghaladja a részeket. Elnézést, hogy kicsit ilyen komplikáltnak tűnik a szavak használata, de azért szeretném elmondani, mert ugye a matematikában is pont ugyanehhez a dinamikához jutottunk, és jutottak ugye a matematikusok, amikor a matematika saját teljességét, vagyis mindent leíró képességét akarták bizonyítani magára, a leírásra és a matematikára, és ezzel eljutottak erre az önviszonyuló önértelmezésre, amely megmutatta, hogy a matematika még nem tart itt. Bár az értelmet használja, de képtelen értelmezni az értelmet. Mert nincs beemelve a matematikába az értelem tudománya, a kogníció tudománya. És ezt már egykor elérték tudósok. És hogy abban a hagyományban, ami az abszolúthoz köthető tudás hagyománya, vagyis a tudás tudománya, ezt ugye az tudás tudományának hagyományában, és azon a nyelven, amit akkor beszéltük, a szanszkrit nyelven, védáknak hívják. A védákban ugyanezt a minden tudáson túli területet, ugye ez a tudás, mint önmagára vonatkozó értelmező értelem, meg is őrizte. Tehát egy teljes tudás az magában hordozza nem csak amit megismerhetek, vagy tudhatok, azt a tudást, hanem azt is, hogy hogyan, miért tudhatok. A miértet is, vagyis az értelem értelmét, ami pedig már láttuk, hogy az intelligencia és a tudatosság természete miatt az abszolútot közhető, tehát az abszolút, amiből minden kifejeződik, intelligencia és tudattermészetű, mert minden, ami létezik, és ami megismerhető, az egyben tapasztalható is. A tapasztalás az a tudathoz köthető, érzékeléshez, de az érzékelés felfogás nélkül, ami pedig az értelem, az intelligenciához köthető, mit sem ér. És ezért az a valóság, ami egyszerre tehát létezik, és csak az létezik abszolút, az óhatatlanul első természetében intelligencia és tudattermészetű lesz. És ezért minden, ami ebből kifejeződik, magán hordoz ezt a minőséget, és éppen ezért tehát, még ha véges értékeiben is, de az értelmével
a még nagyobb értelmet világítja meg. Ezért van az, hogy minden értelmezésünk óhatatlanul a fejlődésében végül az abszolúthoz vezet, és ahhoz a határvonalhoz, azokhoz az elemekhez, tautológiákhoz, önigazságokhoz, önmagában is igaz igazságokhoz, és csak önmagát is megadó igazsághoz, bármilyen nézőpontból mindig igaz, és olyan abszolút ellentmondásokhoz, ami bármilyen nézőpontból mindig hamis lesz. Tehát egyszerűen a minden nézőpontból tudni fogjuk, hogy ez hamis. De ennek az ellentéte is igaz, tehát, hogy igaz, az abszolút igazság is megfogalmazható. És ezért, tehát ezek azok az alkotóelemek, amelyeket igazából Gödel meglátott, és amit az ő tétele hordoz, és hogyha ezt ugye az általa is meghatározott még nagyobb látásmódba helyezéssel, és ez ma megalkotható. A matematika tovább fejlődött annyira, hogy megalkossuk a logika logikáját, ami már logikus, hogy nem lehet bocsánat. Tehát a logika logikája, a teljesen logikus, csak ez az abszolút logikus, az már nem lehet logika. Oké? Tehát az értelem az valami jóval több lesz, mint egy szimpla értelem. Ezért nevezzük intelligenciának. És főként a Gödel tételnél is ezt használjuk sokszor, hogy a meghaladást behelyezzük egy új fogalomba, ami tényleg tartalmaz, amit le akartunk érni, és akkor ezt az önviszonyulás és az ebből származó paradoxont, ezt ugye a matematikusok ugye most értik, amiről beszélek, elnézést, hogy most ilyeneket kell használjak, de az abszolút leírásán, ahogy mondtam, mivel minden tartalmaz, tehát a minden az mindent jelent, és azért a szavak szintjén is most olyan fogalmakkal kell, hogy játszadozzunk, amely egy vonulaton néha már még a lineáris logikát és következtetést követi érthető, de amint átcsapok ugye annak ellentétének magyarázatába, egyből összeomlasztom a másik oldalt, amit az előbb felépítettem, tehát analízis és szintézis egyszer egymást is kioltja, ezért néha szeparálnunk kell, néha pedig egybe kell fognunk. És ugye ez mivel egyszerre történik az abszolútban, tehát ezért kell itt az abszolútról szóló konferencián is, a nyelv szintjén is ezzel játszadozni. És ugye a matematika ezt a játszadozást elvégezte, tehát nagyon jó úgynevezett atomokat ad nekünk a megértés és az értelem, önértelmezés atomjain, hogy miből kell építkezzünk olyan nem változó logikai értékekkel, amelyek önmagukból származólag önértelemmel bírnak, ezért abszolút. Ugye? Mondtam, hogy az abszolút definíciója ugye egy önmagában létező önértelmező valóság. Nem kiigényel semmilyen másodlagos értelmezőt, míg a véges, relatív világban egymáshoz viszonyításból tudunk tudásokat felépíteni, hogyha most a fizikázni nyomunk, mint a relativitás elmélet, de most nem akarok ebbe elkalandozni. És ugye a matematikában is az egymáshoz viszonyításokból építkezett fel a matematika, és ez csak az abszolút ajtáig tud elvinni, hiszen a viszonyítások logikája az olyan, mint az Arisztotelész logika, valami vagy igaz, vagy hamis. De ha az a kettő egyszerre van már pedig az ajtónál a kettő egyszerre lesz, már nem választható szét többé, időben sem, egyszerre, egyesül, analízis és szintézis egyszerre megy, kioltja magát. Igaz és hamis egyszerre vagy, igaz és hamis, kioltja magát. És ezt látta meg Gödel, hogy ezek ilyen önviszonyuló hurkok, és ebből kell építkezzünk. De ezek alapvetően, tehát egymás ellentétéként, tehát helybe fogom, tehát olyan alkotóelemeket tartalmaznak, amely bármilyen logikai rendszerben a stabil építőelemeket képviseli. Tehát csak ez az, amivel minden logikával leírható értelem, úgymond értelem csírái felépíthetők, mert ez magának az önértelmezésnek a folyamata, és ez egyben az intelligenciának is a természeti törvényeit tárja felé. Nem véletlenül most a mesterséges intelligenciánál ugye ilyenekből építkezünk, tehát ilyen algoritmusokkal, amelyek bár a tautológiát mondjuk tovább burjánztatják, hogy nagyon sok következtetés láncolat, egyebek legyenek benne sok-sok információ mozgatásával, de végeredményben egybe vesszük, ez továbbra is a tautológiát fejezi csak ki, tehát például azt, hogy valami vagy igaz, vagy nem. Tehát az igazságot és annak ellentétét a vagy nevezetű operátorral összekötöm, és ez egy olyan egységes, bár látszólag duális, de mégis egységes sejtet alkot, ami viszont már nem változó mennyiségként bárhova behelyettesíthető. És az egész tudásunk, az egész értelmezési képességünk az ilyen nem változó minőség alapul. A fizika ebből építi fel a természet törvényeit, nem változó értékekből. Energia megmaradás, töltés megmaradás, minden. És ezek
egymás alakulása például, ami szimmetriák. Tehát, hogy bárhogy mozog, ez mindig ugyanaz marad. És ennek a túloldalán most már látjuk, hogy ez azért lehetséges, mert ehhez tehát információ szemszögéből igazságérték, vagy ellentmondásérték kapcsolható, és ezek ugyanúgy a rendszerben áramolva valójában, ha ez már abszolút nézőpontból vannak megfogalmazva, és a határvonal nézőpontjával, ha az abszolúttal találkozunk, amit elértünk, ugye a matematika például tudás szerzési rendszer határaként, ugye ezt írja a Gödel tétel, azért nyúlok hozzá, de ezt föltártünk azokat az építőelemeket, amelyekből az abszolút, ezek már az abszolút részei, tehát nem függnek semmilyen időleges, viszonylagos dologtól, csak önmaguktól függnek. És tartalmaznak minden viszonylagost, és ezért tehát többek nála, és ezért lehetnek teljes értékűek. Önmagukban teljes értékűek. És ha ilyen önmagukban teljes értékű részekből kirakjuk az összes lehetséges tautológiának és önellentmondásnak az összes pontját, mint pont és annak ellentéte, hogy üresség, pont és üresség, ugye? Most itt egy ilyen látszólagos körbe rajzolva, ahol már a pontok, tehát nem szimplán pontok, mint geometriai pontok, hanem egy ilyen öndefiniáló érték, amit ugye a Gödel tételnél egy kiterjesztett logikával, ebben most nem megyek bele, hogy abban az írásomban, amit ugye mutattam, tehát ebben a könyvben, ugye részletesen foglalkozunk, tehát létezik már a matematikának az a egyesített logikája, ami tehát meghaladja a logikát, és ezt Matrix logikának hívjuk, ezt én is használom, amelyben tehát a Gödel tétel, az önellentmondás, mint végpont, az önigazolás paradoxonára feloldható a matematikának egy olyan ágával, ahol kiderül, hogy a Gödel hurok az nem szimplán egy körvonal, hanem valójában egy csavart körvonal, egy topológiai, nem irányítható topológiai felület, egy Möbius szalag, és ez is itt volt már az orrunk előtt, és tele van mindenhol, a létezés minden síkján ugyanez a önviszonyulás megtalálható, és a tautológia mindenhol, és az önellentmondások mindenhol megtalálható, ugye, és ezért mindenhol az elméletek és az elméletek közötti átjárások megalkothatók, és ez mind azért alkotható meg, mert közös elemből, azonos elemből építkezik igazából minden, csak a részletgazdagságban, ugye ezek már eltűnnek. Ez olyan, mint hogy az egyenesben eltűnik, hogy az pontokból áll. Pedig az pontokból áll, még végtelen számú pont. Tehát egy körvonalat le akarok írni, az valójában végtelen számú pontot ír le, és mégis véges. És a Gödel hurok, ha átalakul ugye topológiailag, egy nagyon szép transformációval, ugye Möbius szalagká, akkor ez tényleg már képes magában hordozni a véges és a végtelen együttmozgását, mert egyszerre véges és végtelen. Míg a vonalnál ugye ez egy elválasztási értékként jelentkezik, mondhatjuk így is, de a Möbius szalagnál egyértelművé válik, és csak egy transformációt kellett végeznünk, szó szerint hát ha nem is a körvonalon, de ugye egy ilyen kis papírcsíkon, hogyha abból építjük fel mondjuk ugye a Möbius szalagot. De körvonal esetében is, hogyha egy gömbre elhelyezzük, a transformáció elvégezhető, most ebben nem megyek bele, mert egyébként a Möbius szalag, ha ketté vágom, az két körvonalat fog adni, tehát kört, amik így egymásba csatlakoznak, és ugye mondhatnánk, hogy merőlegesen egyébként, és pont ezért ugye logikailag pont ezt a ugye ellentmondást le tudja írni, hogy az igaz, és annak ellentéte ugye ott van. És ugye ez a Gödel tétel szemszögéből tehát a feloldozást jelenti, tehát az átjáró megjelent, tehát ami eddig átjárhatatlan volt, valójában pont azzal tehető átjárhatóvá, ami látszólag a határt föltárta. Vagyis az értelem határai az értelem saját természetével léphetők túl, és mivel egyről az értelem az, amely lévén értelem önmagát is képes felfogni, önmaga értelmét is fel tudja hordozni, tehát ez mutatja, hogy ez a túllépés, ez már nem a fogalmi szintű értelem szintjén fog történni, mert az viszel bennünket az ajtóig, és ott minden tudás eléri a határán, és ezért írták, és ezért nevezték a védikus hagyományban ezt a határt a tudás végének, és ami átléptet rajta, az pedig a Vedanta. És ugye a Vedanta Sutra ugye létezik, Véda Vyasa írta le,
Tehát voltak olyan tudósok, olyan létezők, akik ezt a határt túllépték, és akik ezt a határt önmagukban lépték túl, a saját felfogási határaikat lépték túl, a saját tudatosságuk és intelligenciájuk szintjén, és ez lehet azért, mert az abszolút intelligencia és tudás természetű. És ezért a részintelligencia és a résztudásukat végül az abszolút képes magába olvasztani azért, mert minden az abszolút kivetülése. És Véda Vyász az első 5 szutrában pontosan ezt a történést írta le. Egyből nyilvánvalóvá tette, hogy valójában ez hogy történik meg. És az elmúlt több ezer évben Indiában is a Vedanta szutrát értelmezők ezt nem látták. És ezt most ugye újra élhetővé, és hogy ez igaz, ugye a tanítóm és mentorom, ugye Maharishi Mahesh Yogi világította meg, aki maga is ebből a hagyományból, tehát ezt a létezést, ezt a abszolút szintbe, vagy nézőpontba kerülést a tudat szintjén szintén meglépte, mert a Vedanta hagyomány az abszolút hagyományaként a részeket az abszolútba olvasztó természetes folyamatot is felismerte, fel kellett, hogy ismerje, és ezeket tudattechnika, vagy az intelligencia technológiáként hagyták hátra. Ezeket ma Indiában meditációnak nevezik, de nem mindegy, hogy milyen meditáció. És ugye én is ebből a hagyományból már is révén kaptam azt a tudást, és azoknak a technikáknak az ismeretét, amik tehát már az abszolút nézőpontját hordozzák a részek szemszögéből is, és az abszolút önmagából olvasztó törvényét, ezt transzcendálásnak hívjuk, ami az analízis és a szintézis egysége, ugye, tehát megvalósítja. És ezt a Brahma Sutra utasításként tartalmazza, mint ahogy tartalmazza a Yoga Sutra, ami a teljességnek ugye egy részleg elmélete, de ugyanúgy a teljességet hordozza, és ugyanígy a 6 ugye indiai, vagy védikus, ugye azért hívják csak indiainak mostanság, mert hogy Indiában őrzik a védákat, de a 6 védikus megismerési rendszer, Nyája, Vaisaka, Sankhya, Yoga, Kamyamsa és Vedanta, ezek valójában mind, ugyanis egy hurok, az abszolút, ugye 6 olyan nézőpontja, amely végül igazából beteljesedését a Vedantában éri el, ahol már az abszolút nézőpontból nézünk a részekre. Még a másik 5-ben még a részekből közelítettünk az abszolút felé, és ebben fontos az egyesítés ugye létrehozása, ahol a részek elkezdenek egyesülni, ez a metaelmélet, ez a joga egyébként. És az a technika is, ugye ott öltött elsőnek, jött felszír elsőnek, ahol az egyesítés, a tudat abszolútba olvadásán, mint technika, tehát elsőként föltálták és megismerték, és ez ugye ezért hordozza a meditáció nevét. De ezek gyümölcse a Vedantában öltött testet, ami pedig az abszolút teljesség tudatosságának és értelmi folyamatának a saját tudatunkban való élővé válása. És ezt a Vedanta Sutra leírja, hogy minden értelemmel felfogható tudást idáig visz csak el, és amit itt feltárunk végső igazságokként, az már az abszolút igazságai, ezért lesznek abszolút igazságok, és, vagy abszolút ellentmondások, gödel, ezek egymás csak duális párjai, oké? Fény és sötétség. Ez az a kettőség, amiről pont a Védantánál beszélnek Sankara is, ami tehát a saját együttlétében egy végső egységet tár fel, ami pedig annak az értelemnek és annak a létezés tudatosságnak már az egység, ami a végső valóság, a teljesség. Brahman. És ezért illetik is ott egy más néven. Ez nem egységtudat, ez már egy teljességtudat. Brahman, az abszolút intelligenciális tudata. És mivel az abszolút kifejeződése minden, ahogy a negyedik szutra már ezt eredetileg definiálja, ezért tehát minden tudás ebbe torkollik, és minden tudás is innen árad szét. És ezért nem minden tudás, ha a saját logikájában elmegyünk a saját forrásaig végpontjáig, mindegyik az abszolútba fog vezetni. Tehát minden tudás alkalmas az abszolút megvilágítására, de egyetlen tudás sem alkalmas az abszolútba jutására. Ezt majd még emészszék meg. A szutra leírja. Ott előáll, mert ez a tudatban és az intelligenciában is zajló folyamat, egy olyan tudatosság és intelligencia megjelenése, ami már az abszolúté, ami pedig ugye ránéz a részekre, de pont ezért hát a részek tudatosságát azonnal magába tudja olvasztani. Ez egy természetes jelenség, ezért hívták ezt a folyamatot természetes abszolútba kerülésnek, az abszolút tudatba kerülés természetes folyamatának. Ezért hívjuk most ugye természetes meditációnak, hogy mi is rövidítjük ugye a témát.
És ugye mi tartalmaz, ez egy túllépés, mindenen való túllépés, mert az abszolútban csak így lehet, az abszolút csak így tud bennünket önmagába olvasztani, hogy azt az eladásom elején elmondtam. Úgyhogy ez lett volna a rövid, ami autentikusságot is hoz, ugye, hogy ez a tudás már élt, sőt, semmilyen más tudás nem létezik csak, és minden tudás valójában az abszolút vibrációja, tehát minden tudás az abszolút tudása, és ezért nagyon helyes, hogy most, ugye ebben a konferenciában kimondjuk a végső igazságon, hogy nem létezik más, csak az abszolút, és minden az abszolút kivetülése, és hogy a részek, egész az mindig több lesz, és azért viszont ezt a többet, ezt a meglépést meg kell tegyük. És mert hát elértem az előadás végére is, tudnék még nagyon sokat beszélni, de az idő ugye elért, a 40 perc lejárt, úgyhogy megköszönöm a tisztes figyelmüket, és hát még nézzék meg majd ezt a videót jó sokszor, mert nagyon sok olyan mozgás és okfejtés volt benne, amely csak többszöri hallgatással esetleg bontja ki azt, amit én is el szerettem volna mondani, amit igazából el sem mondtam. Nagyon köszönöm a figyelmüket, és további jó konferenciázást kívánok, és köszönöm Csabának a meghívást.